CCN Balilali. Jó, jó. Azul ezek a fiúk. Így tudod látszolás van, félek, de vigyél. Ne látsz róla. Extrém pornó lesz az arénán. YouTube-on fel lesz. Ezt megkapjátok a YouTube-on. Miért? Zavarok? Bocs. Akkor arrább mentek. Zavarlak veleteket? Valahol. Balillani még magára tekerjelek ezért. Mi van, fizetett Norbi? Ez a YouTube-on mekkora lesz a nyelv? Norbi, ez tényleg győzik el ezt. Ennyit a dicső pitbullosokról. Nincs kára. Nem már. Miért? Kezdenétek? Van ott és jön nekem. Hol jól van, hogy valahol. Van még itt ilyen belehamuzott. Köszönöm szépen. A barátnőnek nem kell. Skinhead fiú, és ez skinhead lány. Több még romantikus elsőjét összebúrni. Megy. Hallod, mit csinálsz, hogy sőt. Most Dorfát csináltam te. Ez zené. Majd Norbi pedig volt. Fasz kupak vagy, én? Én csúnya kopasz, még nem mondom. Kopasz kukac buli. Jó, hogy már szólítom, hogy 8-kor rohadtok. Norbi meg itt. Én is tekibet kértek. Kopasz. Mi van, Geci, főgőzöl? Ez nem te, ezt nem kell főgőzölni. Nem cappuccinót kapta ember. Hogy ez valami új technika. De mi? Zöldbors, hogy ember viszont a zöldborshoz órodon, ott úszik. Figyelj már, nem gondolom. Figyelj már, azért még nem gondoltatok, hogy Norbi rábasztak időt. De ne érted. Hogy tudom,
Akkor én megnyarodjának a dombot. Jó, itt meg gyorsan. Megőződve. Bú. Az ilyen sikerhetően Félországnál össze buszti láncot. A szívetek látták. Nódvőbb a káposztályt visszasírni az órán. Lefele felvetett a mennyizetet. Miért a bálát oda-utat? Kiújt a száját, hogy itt az órán. Így rá valami. Hihetetlen nagyon rég láttam. Vízát passzolni. Sörköpő óra. Így meghullás. Nem biztos, hogy nem beleszart az orrom. Beleszart az orrom. Nem beleszaladt, te hülye állat. Belefújtad. Nem beleszart az orrom. Beleszaladt. Beleszaladt. Normális, hogy jövő héten fog hozzá majd terítenket, mert a park. Bú. Hát, ez jó volt. Főfúgyok. 10 órán beszívesért. Úgy éreztem, hogy mint egy állat. Fordulnak, tudod, az a dicsőségtál ott a falon, tudod, az írást, az mind tiszta sör. Tényleg, az én a munkod. Hangzik. Az a kómát. Pekómák. És utána így a szaktom, azt voltál fehér tényleg. Voltál oda a munkod. Még be. Amíg fizetik el, tudod, 10 előtt. Ott fogok szemszögíteni a pénzeket, még. Beugrád előtt, ott, hogy fizetik el. Én mehetem, ne hagyd meg, én vallásos vagyok. Azonnal egy fődelünk. Már erre vág magáról, addig, ahogy letok már. Kint a kert végébe. Na jó, van, értezünk rád valami virágot. Én virág hagymát adtam majdnem. Ott már azt mondják, hogy ilyen megaltatjuk. De rosszul az ágy megértetok. Akkor egy már. Te vagy be a győző. Neki van csíkos ágy, a műsor. Ja.